inkább korábban, mint később. Bizony, a gyerekeknek is szükségük van fogorvosi ellátásra. De a gyerekek másképp működnek, mint a felnőttek. Félénkebbek, félősebbek, rakoncátlanabbak, ezért egy másfajta elvánásban kell őket részesíteni. Hogy hogyan lehet az örök gyerek-fogorvos ellentétet feloldani, azt most tudjuk meg dr. Balcsai Tamástól. Én nem értek egyet azzal, hogy örök ellentét van a gyerek és a fogorvos közt. Szerintem ezt a szülők teszik beléjük. Nem tudom miért. Az a tapasztalatom, hogy az a szülő, 25 éves követésem van, és az a szülő, aki egész pici korában, amikor ő jön, hozza a gyereket magával, az a gyerek az boldogan jön. Nyugalom van, zene szól, hozzászoknak. Milyen trükköket használ, hogy a gyerekeket megnyugtassa? Hallottunk itt eper ízű fájdalomcsillapítóról és hasonlókról. Meséljen. Különböző típusú gyerekhez különböző típusú orvosra van szükség. Van, akihez a határozott orvos kell, mint mondjuk én vagyok, van, akihez a kedves, mint mondjuk a valamelyik doktornéni. Ha ezt úgy megtaláljuk, akkor onnantól kezdve a gyermek sokkal kezelhetőbb. Ezen kívül van olyan gépünk, amivel az injekciót úgy tudjuk adagolni, egy komputer adagolja, hogy abból a gyermek semmit nem érez. Előtte bekenjük zselével az ínyét, tehát magát a szúrást sem fogja érezni. Mit lehet tenni, hogyha a gyerek fél? A legtöbbször az van, hogy a szülők közt nincs egyensúly, és akkor a gyerek ezt kihasználja. Akkor mindig megkérem azt, hogy akkor egy szülő próbálja hozni, és tényleg, ha minden kötél szakad, akkor altatóorvos, altatóasszisztens, és elaltatjuk, és megcsináljuk. Nyugodt környezetben tudok dolgozni, mindent megcsinálunk egyszerre, a gyereknek nincs rossz emléke. Nagyon sok baleset történik, amikor a gyereknek a foga is megsérülhet. Mit tanácsol, mikor érdemes őt rögtön fogorvoshoz vinni, mi ilyenkor a teendő? A gyermek, ahogy kinőnek a maradó fogai, azonnal töri őket. Tehát még véletlenül sem a tejfogakat szokták eltörni, a maradó fogakat. Attól függ, hogy milyen a sérülés nagysága. Mindenképpen kell látnom, mert ha még csak sérülés sem látszik a fogon, ki tud úgy mozdulni a foga helyéről, hogy azután a maradondóan más helyen vagy másképp gyógyul. Tehát mindenképpen azt kérem, hogy a betegeimtől, hogy a gyerekeiket akkor ilyenkor hozzák. Ezt hívhatnak hétvégén, hívhatnak bármikor. Ha annyira nagy a sérülés, hogy kiesik a fog, akkor a fogat lemosni, betenni a gyerek szájába, vagy valamilyen olyan környezetbe, ami ahhoz hasonló, hozni, és azt is minél előbb. Nagyon sok fogat ültettünk így vissza, rögzítettük a többi foghoz, és az tökéletesen visszacsontosodik. Halott fog lesz, tehát biztos, hogy gyökértömést kell csinálni, biztos, hogy szürke színe lesz, de nem esik össze a csont, nem esik össze az íny, és a halott fog még mindig jól használható. Abban az esetben, hogyha ilyen sérülés van, állunk rendelkezésre. Nagyon sokféle csatornán el lehet érni minket, telefonon abszolút, tehát mobil számon, Facebook oldalon lehet üzenni, és arra biztos, hogy válaszolni fogunk, főleg ha olyan jellegű a kérés, hogy SOS beavatkozásra van szükség.